Kaptam a L'Oreal-nak a csapatától egy hatalmas csomagot, bontsuk ki együtt. Rengeteg minden van benne. Először is van egy üdvözlőkártyánk, azt se tudom, hogy mihez nyúljak hozzá először. Van egy mixás testápolónk, amiből sose elég. Van egy La Roche-Posay Effaclar Duo plusz M patchünk. Ezt már használtam egyébként, és nagyon-nagyon. A few moments later. Következő versenyzőnk egy Vichy szérum. Van egy Maybelline-es pirosító a 08-as árnyalatba. Van egy ilyen S-is körömágyápoló olajunk. Van egy retkenes hajvégápoló szérumunk, vagyis hát azt hiszem, hogy az. Javítsatok ki, ha nem. Egy nagyon cuki mini Kiehl's-es szem alatti krém. És végül egy La Roche-Posay fényvédő, amit egyébként én már teszteltem az oldalon belül, és nagyon pozitívakat tudok róla mondani. Ez lett volna a mi kis szilver csomagunk. Ha te is szeretnél ehhez hasonló csomagokat kapni, akkor a TikTok profilomba találsz egy linket, ott megkeresed a L'Oreal-lisztát, és már is tudsz regisztrálni.